Hölgyeim és uraim, egy kis ismertető előadást fogok tartani Kínáról. Tudvalevőleg Kína a kultúra őshazája. Állítólag ott már akkor is voltak végrehajtók, amikor mi, európaiak, még a fákon mászkáltunk. Egy időben elmaradtak Európától, de most már rohamléptekben követnek minket. A kínaiak általában sárgák, de jó magam is az voltam, amikor egy kínai pilótával felrepültem. Már indulóban voltunk, amikor odaszóltam a pilótának. Kérem, nagyon óvatosan tessék vezetni, először ülök repülőgépen. Azt mondja ő, hogy ne tessék kérem félni, óvatos leszek, én is ma vezetek először. Kínában imádják a sportot, ennek tulajdonítható, hogy végtelenül rugalmas emberek. Megismerkedtem két kitűnő bajnokukkal, akik most a japán-kínai háborúban, mint kémek teljesítenek szolgálatot. Legutóbb mind a ketten egy tehénbőrbe varratták be magukat, hogy szépen legelészve a mezőn át megközelítsék és kikémleljék a japán vonalat. Minden baj nélkül el is érték volna a céljukat, de utolsó percben a hátul bevart Csing felkiáltott. Csang, meneküljünk! Mire Csang izgatottan kérdezte, mi az, jön az ellenség? Az nem, de jön a bika. Tőlük ered a ma már világszerte ismert kecseszkecsken nevű szabad stílusú birkózás, amely abból áll, hogy két mit sem sejtő embert egymásnak engednek, és az győz, akinek a végén több füle marad. Ha mindkettőnek mindkét füle hiányzik, akkor a mérkőzés döntetlen. Kedvelt kecseszkecsken fogás például ez. Az ellenség két lábát hátul a nyakszirke alatt diszkrét masniba kötjük. Jobb kezét a hasán áthúzva a bal hóna alá raffoljuk, és bal kezének hüvelykujját a jobb fülébe nyomjuk. Nem árt, ha közben az egész testet egy kicsit guvrírozzuk. A küzdelem végén a két birkozó félre söprik, és ezt a tipikus kínai dalt éneklik. Kínában még az az ősi szokás, ha szerelem bajt okoz, régen rossz, s véget vett az életének, féltékeny, ha más fogja csak a kezét. Egy pillanat s levágja ő saját fejét. Ott Pekingben, sárga kis ingben, fut a mandarin ides oda, mert a kis Csunk csúnya őt már rég csalja, a szép Li Hunggal, s ez a baja. Kését köszönülteti meg egy kulival, a Csúcssal ő meghalt. Jaj, de buta vagy, hát kacsincs te, a kis csincsire, akkor a Csunk csúnya csak téged szeret. Köszörülteti meg egy kulival, a Csúcssal ő meghal. Jaj, de buta vagy, hát kacsincs te, a kis csincsire, akkor a Csúcs csúnya csak téged szeret.